Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mi van vele. Készülődik-e az ünnepre, hozzátok, veletek, akar-e vele találkozni. Szóval úgy kíváncsiak vagyunk arra, hogy mi történik most itt a háttérben, amiről nem tudtok, vagy esetleg ha tudtok, akkor is megerősítést kaphatunk róla. Mielőtt hozzákezdek, emlékeztetlek benneteket, hogy ma van még lehetőség az elővásárlási kedvezmény igénybevételére, úgyhogy akinek ilyen gondolatai vannak, hogy konzultációt vagy bármilyen egyéb segítséget szeretne tőlem a következő hónapokban, akkor az most megteheti. És akkor hozzá is kezdünk, megnézzük, hogy mi újság ezzel a szeretett kedvessel, mit lehet tudni róla, hogy van ő. Ez a kérdés most tehát, hogy mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről. Mit tudhatunk meg az ő jelenlegi állapotáról. Egyeseknél elképzelhető, hogy olyan problémája van, hogy mondjuk így az év végéhez közeledve megszűnt a munkahelye, vagy munkahelyi problémákkal küzd, úgy megy neki annak az időszaknak, hogy ott sok bizonytalanság lehet, ami aztán ő benne nagyon sok belső küzdelmet okoz. Illetve lehet olyan is egyeseknél, hogy egy találkozással összefüggésben vannak neki olyan problémái, hogy nem tudja összeegyeztetni a munkával, nem tudja összeegyeztetni azzal, hogy hogyan lehetne ezt a találkozást megoldani, hiszen láthatóan nagyon is vágyik arra, mert ez a vágy, ez kifejezetten a testi vágy megnyilvánulását mutatják itt a lapok. Persze majd lehet, hogy kiderül, hogy itt más is van a háttérben, de egyelőre ezt mutatják, és ezzel kapcsolatosan vannak neki súlyos nehézségei, amit a mindennapokban megél. Na, lássuk akkor, hogy mit jelent itt a bosszúság. Mi miatt van ez a bosszúság? Miért van itt ez? Mit tudhatunk meg erről a bosszúságról? Elképzelhető, hogy itt azért olyan is lehet a háttérben, hogy amit elmondtam, annak van kapcsolata, vagy kapcsolódik egy korábbi elköteleződéséhez, egy korábbi ígéretéhez, és annak a megszüntetéséhez. Itt lehet ez egy kapcsolatra vonatkozóan, de mint mondtam, például itt lehet olyan is, hogy ahol dolgozik, vagy amivel foglalkozik, ott történnek így átalakulások, megszűnések, elküldések. Itt bármi még ebben, ez alapján még bármi lehet a háttérben. Na nézzük ezt a találkozást. Mi ez a látogatás itt? Hát, mint mondtam, az előbb ott még bármi lehet, de itt viszont teljesen egyértelmű, hogy itt valaki olyanra fókuszál, olyanra összpontosít, aki az ő szívének nagyon kedves személy. Ugyanakkor van itt egy másik személy is, tehát itt két személyre is gondol jelen pillanatban. Az egyik, aki nagyon kedves neki, a másik, aki valamiért nagyon fontos szerepet tölt be az életében. És a fontos szerep az lehet egy idősebb személy, például az anya, a nagynéni, rokon, de lehet egy meglévő társ is, aki
aki fontos az életében, de mm, én nem vagyok benne biztos, hogy ő az, aki a szívét lefoglalja, vagy megtölti. És itt ezek azok a problémák, vagy nem probléma, az a probléma tulajdonképpen, amit ő most itt megél, hogy vannak neki olyan szokásai, olyan megélései, amelyek ezt a találkozást, ezt a látogatást bizony megakadályozzák. És hát mindenképpen azért itt elválik ettől a gondolattól, de megnézzük ott azt a katonatisztet, hogy arról tudunk-e valamit még, hogy mi ez itt a munka, vagy az ehhez kapcsolódik esetleg, vagy valami máshoz. Hát mindenképpen kapcsolódhat mind a kettőhöz, tehát kapcsolódhat ehhez a mély érzésekhez is, amit ez iránt a személy iránt táplál, mert ugye itt azok a vágyok, amiket neki kényszerűségből hátra kell hagyni, azok is megjelennek, de az is lehet, ugyanitt még ezek a lapok arra is utalhatnak, hogy neki volt mondjuk a munkájával kapcsolatosan, vagy amit csinál, azzal kapcsolatosan voltak elképzelései, és ezeket az elképzeléseket hát úgymond kidobhatja a kukába, mert hogy azok úgy látszik, hogy nem jönnek be, nem tud vele mit kezdeni. Úgy látom, hogy itt ennek a szeretett kedvesnek most két nagyon fontos dolog köti le az életét. Szerintem a legtöbb esetben igaz ez, hogy két irányból is jönnek a nehézségek, mind a kapcsolatai terén, mind pedig a munka terén. Na, akkor megnézzük, hogy hogyan gondol ez a szeretett kedves a nézőre, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan ennek a szeretett személynek. Mit gondol ez a szeretett személy a nézőről, ha rágondol, mit gondol? Határtalan bizalommal és hittel van irántad. Méghozzá a tekintetben, hogy nem változik az érzésed iránta. Ez a személy tulajdonképpen azt mondhatom, hogy azért imádkozik, hogy megmaradjon benned az a szeretet, az a szerelem, ami kettőtök között volt, és ő ezért imádkozik, hogy megmaradjon, és ne változzon meg, és ne szűnjön meg. Na de nézzük itt a halált. Hogy mit tudhatunk meg. Igen, erre gondoltam, tehát, hogy ő attól tart, félelmei vannak, hogy a sors közbeszól, vagyis a sors áldásának következtében itt valami nagy változás következik be kettőtök között, vagy az, hogy te kiszeretsz belőle, elmúlik az iránta való szerelmed, vagy őnála történik olyan változás, aminek hatására itt gyökeresen megváltoznak köztetek a dolgok. Még a vágyra kérnék szépen, hogy mi ez a vágy itt, milyen egyéb dolgot tudhatunk meg itt a vággyal kapcsolatban. Hát kétségtelen, hogy rengeteget gondolkodik ezen az egészen, és
ami még itt pluszba bejött, az, hogy ide még a pénzügyek is, az anyagiak is lefoglalják a gondolatait, tehát hozzád kapcsolódóan is megjelenik nála ez, amit az előbb láttam, hogy ott anyagi síkon is problémái vannak, és itt veled kapcsolatosan is. Olyan, minthogyha úgy élné meg, hogy így az ő alapvető anyagi problémái, vagy munkájával kapcsolatos problémák, az a kettőtök kapcsolatára is rá nyomja a bélyegét, és ez valószínűleg, ha így van, akkor valószínűleg azért van így, mert amikor ilyen dolgok történnek velünk, akkor döntenünk kellene. Valahova kellene fordulni, valamilyen elhatározásra kellene magunkba jutni, amit aztán végig is viszünk, és nem visszakozni, és nem megfutamodni, és amikor ezt újra és újra ezt tesszük, akkor jön az élet, és aztán elkezd csavarni, facsarni bennünket, minden oldalról, az érzelmek oldaláról, az anyagi oldalról, a munkahely eltűnik, és aztán jön majd később az egészség. Itt nem erre gondolok itt az egészség kapcsán, itt arról gondolok, hogy borzasztóan erős benne a vágy, azért is éreztem itt az elején azt, hogy ő imádkozik, azért, hogy itt a változások ne negatív irányba történjenek, hanem pozitív irányba változzanak meg a dolgok, és ugyanakkor pedig ő hát a fejében akarja megoldani. Tehát itt most ami eszembe jut erről, az az, hogy nagyon gyakran látom azt, és tapasztalom, hogy az emberek azt mondják, hogy imádkoznak, de az, bocsánat, az a másik tapasztalatom, hogy, és aki kivétel az alól, azt most bocsánatot kérek előre is, hogy az nem imádság, hogyha én különböző kívánságokat fogalmazok meg, hogy ezt meg így csinálja a teremtő, meg az égiek. Az nem imádság. Az egóm, az emberi lényemnek a kívánságait mondom el az égieknek. Hát az bocsánat, az nem. Az azt jelenti, hogy én magamat a teremtő elé helyezem. Az imádság az, amikor azt mondom, hogy legyen meg a te akaratod, még így is, hogyha nekem borzasztóan szenvedni kell. Mert te tudod, hogy miért kell ezt csinálnom, én meg nem tudom. Ez az imádság. Minden más, amit annak neveznek, az emberi elmét erősíti, és ezáltal a tagadást, az Istennek a tagadását is erősíti. Ugyanis a teremtőt nem helyezhetem én magamat a teremtő elé. Ez a kettő kizárja egymást. Vagy ő a teremtő, és akkor mindenek ura, vagy én vagyok a teremtő, és akkor mindenki engem szolgál, tehát így a kettő együtt. Én erre jutottam, hogy ez a kettő együtt nagyon-nagyon nincs köszönő viszonyba se. Úgy, hogy egész életemben úgy imádkoztam én is. És pontosan, illetve így tanítottak engem is, de egy sokkal más szemszögből látom azt, hogy mióta tudom, hogy hogyan és miért születünk, azóta, mióta ebbe belelátok mélyebben, azóta látom ezeket az ellentmondásokat is az életünkben, és őnála is ezt tapasztalom, és pontosan erről van szó, hogy amikor döntünk, és ilyen módon támasztjuk alá, ilyen úgymond kvázi utasítva az égieket a segítségre, mert hogy csak azt a fajta segítséget fogadjuk el, amit mi helyesnek gondolunk, ezt mondjuk el az imának nevezett valamiben, akkor ez teljesen ellentmond annak, amit élnie kellene, és nem fog javulni a helyzet. És addig kell változtatni mondjuk a kívánságainkat, a döntéseinket, ameddig elmúlnak ezek a nehézségek, a szorítások, és amikor elmúlnak és jól mennek a dolgok, akkor mindjárt tudjuk, hogy akkor most az égi akarattal megegyezik a mi akaratunk is. Ezt lehet tapasztalni mindenkinél,
csak nem gondolunk bele, amikor ezt így éljük. Ő sem valószínűleg, hiszen nem tudhatja ezeket a dolgokat, mert nem így tanítják. De megnézzük, hogy egyébként mit érez, azon túl, hogy itt láttuk már, hogy milyen mély érzésekkel van irántad, de a kérdés az, hogy mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, mit érez iránta, mit érez. Láthatóan nagyon magányosnak éli meg az életét nélküled, vágyik arra, hogy tudjon hozzád kapcsolódni, és ugyanakkor ezt egy ilyen isteni köteléknek, égi köteléknek érzi veled, amiben sok a bizonytalanság és a különlegesség, inkább így mondom a bizonytalanságot. Tehát sok az eltérő, az eddigi tapasztalataitól eltérő érzés, megnyilvánulás, lelki hozzáállás. Tehát az, amit irántad érez, az őt felmelegíti, az ő neki csak a gondolatától is jól érzi magát, és ez valami nagyon különleges az ő számára, és pont ezért gondolja azt, hogy ez valami égi kapcsolódás, égi elköteleződés. Na nézzük itt a reményeket, hogy mivel reménykedik még veled kapcsolatban. Egyes esetekben, ugye az első kérdésnél, hogy van ő, ott kijött, hogy még egy személy van itt neki a képben, aki nagy hatással van rá, aki fontos az ő életében, akinek a kommunikációja, a mondandója nagyon befolyásolhatja őt, és ez a mondandó, ez irányulhat arra is, hogy amit kiraktam, amikor raktam ki a lapokat, az jött, hogy hát nem gondolod, hogy ő vár rád, vagy ő megmarad melletted, a távolság, meg ennek a mindennek az ellenére is. Tehát, hogy ilyen elbizonytalanítani akarja ez a személy, mint az özvegyasszonnyal jelzett személy a kommunikációjával, hogy te hogy képzeled, hogy te rád várni bárki, vagy pont az fog te rád várni. Tehát értitek, ezt érzékelem, illetve ez volt így, ami jött közben, hogy ilyen jellegű kommunikációt, vagy ha nem konkrétan, tehát ha nem tudja, hogy léteztek ez a személy, akkor úgy önmagában becsmérli az ő képességeit, az ő tulajdonságát, például, hogy kinek kell lennél te ilyen, ahogy vagy, mit gondolsz te magadról. Szóval ilyen nagyon megalázó és lealázó energiát érzek most ebből, hogy mire vágyik, hogy ez megszűnjön, hogy ez ne legyen igaz, hogy ez eltűnjön az életéből. De most még a bíróra is kérnék szépen. És ez azért szorosan kapcsolódik hozzád, hiszen az érzéseid biztos, hogy ez, ha így működik a háttérben, így működnek a dolgok, akkor nagyon-nagyon befolyásolja, hogy ő megmeri-e élni az érzéseit. Méltónak érzi-e magát ahhoz, hogy neki egyáltalán ilyen érzés jut az életben, és itt ugye a bíróra is kérdeztem, hogy mi ez a bizonytalanság benne. Hát az, hogy nem-e hamis vágyakkal
és például te hamis vágyakkal és hamis ígéretekkel traktáltad, és ez ugyanennek az elbizonytalanításnak a hatása lehet, mint amit ott érzékeltem az előbb. Tehát, hogy így, ahogy mondtam az előbb is, most is azt látom, hogy ő olyan, mintha imádkozna. És az lenne a jó, ha jól imádkozna, illetve megérteni belőle, hogy neki itt azt a döntést kellene meghozni, hogy nem hallgatok ezekre tovább, mármint ezekre a szavakra, amit itt az özvegyasszony mond. Nem hallgatom azt, hogy ő mit mond itt nekem, hogyan próbál engem még lejjebb vinni. Ez nagyon gyakori eset, amikor az embernek, a nő és férfi, mindenkivel ez történik általában is így igaz mindenkire, hogy ha olyan sérüléssel jön a gyermekkorból, olyan lelki sérüléssel, hogy a szülei annak idején, vagyis úgy érezte, hogy ő nem elég jó a szüleinek, hogy ő sosem tud eleget tenni a szüleinek, akkor ő pontosan ugyanilyen társat fog választani. És azért választ ugyanilyen társat, mert ez a karmikus feladata, hogy erre ráébredjen, mert rövidebb, hosszabb ideig ez a társ ugyanígy fogja őt becsmérelni, és az a karmikus feladata, hogy ráébredjen erre, hogy ugyanazt csinálja velem, mint a szülőm, a édesanyám, édesapám, és én ezt nem tűröm tovább, hogy ráébredjen, de nem azért, nem dühből és nem haragból, hanem megértsük azt, hogy ez az ő problémájuk, és nem a miénk. Na például ilyeneket beszélünk ki a sorskönyv újraírás kurzusán, ami legalább 4 hónapig tart, és itt egyesével végigvesszük mindenkinek a saját élethelyzetét, és így egyesével tárjuk fel, hogy ő neki mi lehet, mert most én így mondok itt példákat, de ezek csak ilyen általános példák, és ebből nem tudja a legtöbb esetben az ember maga, hogy ő neki konkrétan hogyan tud eljutni odáig, hogy ezért meg is bocsásson a szülőinek, illetve például itt a társnak is. Már pedig ez lenne a megoldás, hogyha ezt így meg tudná valósítani, mert az elengedés valójában ezt jelenti, hogy már nekem nem fáj, illetve ami fáj, azt meg át tudom adni az égieknek, a teremtőnek is azt mondani, hogy oké, látom, tudom, és innentől kezdve ti intézzétek az egészet. Ugyanaz, mint amit az előbb mondtam, hogy elismerem azt, hogy én ezzel nem tudok többet tenni, és átadom magasabb hatalmaknak. Tehát ott visszajutottam az előbbi mondókámhoz, hogy elismerem, hogy van tőlem magasabb, és meghajtom magamat a magasabb hatalom előtt is. Ez az egész életünk kulcsa, ez az alázat megtalálása mindenben. És akinek ilyen nagyon én vagyok gondolatai és megnyilvánulásai vannak, hát annak bizony ez a legnagyobb kihívás, azt hiszem, hogy ezt a isteni felsőbbrendűséget, azt elismerje neki, akkor ez a legnagyobb sorsfeladata, és ezzel sokan vagyunk így, különböző életterületeken, de neki úgy látom, hogy itt ez a legnagyobb problémája, hogy annyira letörték az önbizalmát, hogy semmiben sem hisz, semmiben sem mer bízni, hogy ő tényleg, amit esetleg te valóban komolyan mondtál is, bízhatna benned, mert sosem hazudtál neki, ő mégsem tud bízni, mert a másik, aki, mondtam, van egy másik személy, az folyamatosan az ő önbizalmát aláássa, és minden szót, amit esetleg te így önbizalomnövelőként mondtál, azt a pillanatok alatt lenullázza, kinyírja.
és ilyen körülmények között kell neki mégiscsak valamilyen döntésre jutnia és meghaladnia a karmáját. Hogyha így belegondoltak, akkor ez egy nagyon-nagyon nehéz szituáció, és szerintem akik itt vagytok, sokan saját magatok is vagytok hasonló nehéz helyzetben. Nem pont ilyenben, de magát a nehéz karmikus kapcsolódásra, vagyis a karmikus feladatra ebben a tekintetben gondoltam. Úgyhogy meg is nézzük, hogy jut-e ezen a téren előbbre, és várható tőle bármi így a következő néhány napban. Hát mondjuk így a következő néhány napban egy hétben az a hét, ami így előttünk áll. Szóval a néző mire számíthat ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben? Mi az, amire számíthat? Annak ellenére, hogy ő rengeteget gondol arra, hogy találkozzatok, szinte belebetegszik abba, hogy mennyit gondolkodik ezen, mennyit agyal ezen, de azon is sokat agyal, hogy az anyagiak miatt nem lehet találkozni, nem tud jönni, vagy azért, mert túl messze van és túl sokba kerülne az úti költség, vagy azért, mert olyan ajándékot szeretne hozni, tehát nem üres kézzel akar jönni, és arra mondjuk nincsen neki. Valószínűleg ez is egy ilyen gyermekkori sérülés, hogy azt hiszi, hogy ő csak akkor szerethető, ha hoz valamit, hogyha ő ajándékot ad, vagy ő valami ilyen kézzelfogható módon fejezi ki a szeretetét, mert ugye ez a feltételes szeretetnek a definíciója, vagy így élünk meg, és mindenki, aki itt van, biztos, hogy ezt a feltételes szeretetet tanulta meg, különben nem a kártyáktól várnánk a problémánk megoldását, és mindenkinek van ezzel dolga, mert hogy például attól, hogy amikor az iskolából rossz jegyet vittünk haza, és azt kaptuk esetleg, hogy majd, hogyha 4-est vagy 5-öst hozol, akkor kapsz ezt meg azt. Na, ez a feltételes szeretetnek az alap megnyilvánulása, és ez szinte mindenkinél kimerem jelenteni, hogy mindenkinél előfordult, és ezért nem kell haragudni a szülőkre, én azzal egyáltalán nem értek egyet, de ezt fel kell dolgozni magunkban, és ő valami ebből kiindulólag gondolja azt, hogy ő nem jöhet üres kézzel. Hát meg ugye persze ez a szokásjog is, hogy nem mehetünk üres kézzel, de ha viszek egy diót, akkor sem megyek üres kézzel, vagy bármit. Ilyen nagyon alap dolgot viszek, amit az utcán összeszedek például, úgyhogy gyakran volt a régieknél, hogy virágcsokrot szedtek a réten, tehát ami nem pénzbe került, de itt ma már ebben a mai világban mindenki a pénzzel megvehető dologra fókuszál, pedig az nagyon az anyagi világhoz tartozik, és az nem a lélek nemesedését szolgálja, és ő pont ebben van, hogy nem tud attól elvonatkoztatni. Na, nézzük itt az utazást. Hát itt arról beszél ugyancsak a lap, amit mondtam, hogy a régi szokásokat kellene neki elhagyni, azt felülírni ahhoz, hogy ő útra tudjon kelni. Kevés pénzhez is kérnék. Milyen régi szokás ez a kevés pénz? Talán arról is szó van itt, hogy
most az jött, hogy hiába imádkozik, hogy úgy nyerjen valamit, vagy hogy valami anyagilag jobb dolgok történjenek, mégsem üt be a szerencse az életébe, mégsem jön ez a nagy robbanás, ne nézzük még a betegséget. Ezt mondom azért, mert ezt is sokszor lehet látni. Hopp-hó, igyekszik mérhetetlenül letagadni azt, hogy te valójában fontos vagy az életében. Tehát most ezt a taktikát fogja, hogy ez egy túlélés. Hogy ne őrüljünk meg, gyakran igyekszünk ilyen túlélési technikát, hogy a tagadás technikáját választani. Már úgy értem, hogy ne őrüljünk meg, hogy mert állandóan kattog az agyunk, és akkor ezt választjuk. Én ehelyett inkább mindenkinek azt javaslom, hogy imádkozzon, és folyamatosan azt, amit az előbb már elmondtam, hogy azt az alázatot kell magunkban elérni, hogy elfogadjuk akármi is lesz, és nem ragaszkodunk ehhez az emberhez, a másikhoz, mert ha ő neki gyakran lehet azt is hallani, hogy például azért vagyunk mi, vagy te, vagy egy másik személy, azért állnak a dolgai, mert hogy várunk, hogy egy másik embernek a cselekedete megtörténjen. Ugye ez szorosan összefügg azzal, hogy bizony meg van előre tervezve az életünk mindenkinek, és ilyen kapcsolódási pontok vannak, és a kapcsolódási pontra mindenkinek oda kell érni. Na de hogyha a másik személy sokkal tovább tököl mondjuk, tehát sokkal tovább húzza a döntést, illetve a megvalósítást, akkor annak, akivel majd ott találkoznia kellene, vagy kapcsolódnia kellene, hát annak az kénytelen várni. És akkor ilyenkor úgy érezhetjük, hogy megállt az idő, és akkor semmi nem történik velünk. Ez viszont arra nagyon szuper alkalom, hogy a türelmünket, az alázatunkat gyakoroljuk és erősítsük. Tehát a türelem az együtt jár az alázat fejlesztésével is, tehát hogy amikor elismerjük azt, hogy minden pont akkor is úgy fog történni, amikor is akkor annak lenni kell, és ezzel nem reklamálunk, hanem azt mondjuk, hogy hát jó lett volna, de most akkor ez van, és akkor ezt elfogadom, és megyek tovább, és nem rágódom rajta. Na hát ő nem így csinál, hanem tagadja, hogy fontos lennél, vagy hogy ő ettől nagyon rosszul érzi magát. Ezt a taktikát fogja választani valószínűleg, és ha így lesz, akkor célszerű ezt így elfogadni, hogy ő csak ennyire képes, de ezt nem tudunk rajta segíteni, és ez mindenkire érvényes, hogy nem tudunk segíteni csak azon, aki kéri, és ha nem kéri, akkor meg kéretlenül hiába mondunk, bár még meg sem hallja. És ez így nagyon megmutatkozik. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót. Köszönöm, ha kommentet írtok, a lájkot és a feliratkozásokat is, és minden egyéb interakciót, és mint mondtam, a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, és minden egyéb információt, amivel tudtok csatlakozni, kapcsolódni hozzám. Blogbejegyzéseknek a linkjeit is, ahol ezekről a belső gyermeki sérülésekről írok. Nem sok, 2-3 perces olvasnivaló, azért mindegyiket úgy csináltam meg, 11 különböző sérülést tartalmaz. Érdemes ezen foglalkozni, az egész életünk ezen múlik. És ez egyáltalán nem szavak, hanem ez a valóság. De minden esetre köszönöm, hogy itt vagytok, és nézzétek a videót, és még egyet, a 2026-os előrejelzéseket folyamatosan jelentetem meg 3-asával, hogy legyen idő megnézni, úgyhogy, és az mindig délelőtt, úgyhogy
9 órára szoktam időzíteni. Javaslom, hogy ha kíváncsiak vagytok, azt is nézzétek meg. Na, akkor mindenkinek minden jót kívánok, áldott adventet, viszlát, sziasztok!